ugye ez szokott velünk lenni a legnagyobb félreértés, hogy hogy és akkor melyikőtük az anyja, meg a kommentekben is ugye, hogy hogy hívják az anyját, Béla. Nem. Mi 16 évvel ezelőtt ismerkedtünk meg, azóta alkotunk egy párt, méghozzá egy teljesen átlagos, egy ilyen kerti partin. És akkor ott elkezdtünk beszélgetni, és az egész éjszakán, így banyolóan beszélgettünk, egymással szemben ültünk, olyan volt, mintha mindig is ismertük volna egymást. Szerelem volt első látásra, és akkor tudtam, hogy ő az igazi, és ő is tudta, hogy én vagyok, és aztán picit kerülgettük még egymást, és hát ennek 16 éve, úgyhogy nagyon hamar összeköltöztünk, utána azt hiszem, egy 2 héttel már később mi már összeköltöztünk, és utána rá egy évre nagyjából eldöntöttük, hogy külföldre fogunk költözni. Skóciát választottuk, még az Glasgow-t. Én egy állatorvosi rendelőt vezettem, a Tamás egy nagy cégnél volt HR vezető, és pár héttel később ott álltuk magunkat a WC előtt Google-ba, és takarítottunk. Mi azt döntöttük el, hogy kvázi feláldozzuk a fiatalkorunkat, tehát a 20-as éveink végét, 30-as éveink elejét azért, hogy aztán a 30-as éveink közepétől, végétől egy jó életünk legyen. És nem bántuk azt, hogy dolgozni kell, hogy 10 órákat kell dolgozni, hogy mit kell csinálni. A lényeg az, hogy gyűjtsünk pénzt, spóroltunk és raktunk félre, és borítékokra, és állítottuk a borítékra, hogy ez a sütő, és akkor összegyűjtük, akkor lezártuk. És így pakoltuk évekig a borítékokat, hogy mi be tudjuk rendezni ezt a házat, illetve egyáltalán fel tudjuk építeni. Van olyan meleg férfi, aki a bulisabb típus. De én soha nem voltam ez a bulizós típus, tehát hogy nem nagyon jártam, nem nagyon szórakoztam, tehát máshol volt a fókuszpont, én sokkal inkább a család fele, mint a téma, én erre fele tendáltam. Amikor mi összekerültünk, akkor 24 éves voltam, mindig is szerettem volna gyereket. Tehát igazából nem tudtam elképzelni az életemet, hogy nincsen gyerekem. Ebben a házban 3 hálószoba készült, ugye egy a szülőknek, nekünk, és 2 gyerekszoba. Tehát mi tudatosan készültünk arra, pedig akkor még nem tudhattuk, hogy igazából lesz a gyerekünk, de tudatosan szerettük volna ezt is erősíteni, picit bevonzani, hogy ez a ház is gyakorlatilag 2 gyereknek is épült. Abszolút természetes volt számomra, hogy nekem van az István, és hogy én szeretnék vele együtt gyereket nevelni. És utána persze nyilván, amikor belementünk ebbe, hogy most mi tényleg szeretnénk vagy örökbe fogadni, valamilyen úton, módon gyereket, kibővíteni a családunkkal, gyerekekkel, na akkor láttuk azt, hogy azért ez nem ennyire egyszerű. És aztán lemegyik a buldozerbe, leszülünk. Itt Glasgow nagyon sokat segített abban, hogy magunkat is jobban elfogadjuk. Kint egy egészen más környezet volt. Ott, hogy az ember meleg, vagy leszbikus, vagy transznemű, az nagyjából olyan, mint hogy jobb vagy balkezes vagy. Teljesen mindegy. Egyáltalán nem számított senkinek. Még csak meg sem néztek az utcán, ha az ember kézenfogva járkált. És szerintem mi ott kint megtanultuk, hogy ez a normális. Ez lenne teljesen normális. És amikor hazajöttünk, mi hoztuk magunkkal ezt az attitűdöt. Kint elkezdtük ezt az örökbefogadási folyamatot, ami egészen más, mint Magyarországon. Egy nagyon-nagyon szigorú környezettanulmány volt. És ezen minden nagyon-nagyon jól végig mentünk. És aztán sajnos jött a Brexit, és valahogy gyakorlatilag másnaptól kezdve már, ami eddig jó volt, az már hirtelen nem volt annyira jó. És akkor igazából mindenféle, én nagyon úgy érzem, hogy mondva csinált okkal, azt mondták, hogy mi még nem állunk készen, mert még egyetemre járunk. És akkor ez volt igazából az utolsó csepp a pohárban, hogy azt gondoltuk, hogy nekünk inkább haza kellene jönni, és akkor itthon megpróbálni örökbefogadni. Mi lesz az első?
És ma Magyarországon, vagy nem ma, de mondjuk, hogy így 4 évvel ezelőtt mondjuk megtörténhetett az, hogy egy meleg párhoz egy újszülött ikerpár került, amiért senki egy fabatkát nem adott volna, hogy ez meg fog történni, és próbálták is ezt megakadályozni, tehát nem mondom, hogy nem, de nem sikerült. Keveset aludtunk, ugye mindent oda, tehát mindent beleraktunk, energiánkat, időnket, mindent a gyerekekre szántunk, tehát azért annyi nagyon jó volt, hogy szerencsés helyzetben voltunk, hogy a cég, ahol dolgoztam, ott azért nagyon rugalmasan kezelték, itthon voltam, ketten állítottuk be a rutint. Az első hónapokat ketten tudtuk. Az első hónapokat ketten, akkor a gyerekek bent voltak az egyik kiságya én mellettem, a másik kiságya az István mellett volt, és egyszerre etettünk, egyszerre pelenkáztunk, egyszerre együtt csináltuk a fürdetést, ami itt nagyon jó volt, mert mind a ketten jelen voltunk. De vegyük le. Aha. Persze, megbocsájtok el, hogy ne bocsájtok, hogy nyakam fektem. Jézus. Egyszer. Akkor eljön. És téged is. Most tényleg nagyon nem szeretem, de meg nem is szeretem, hogyha ezt mondják egyébként, talán én nem vagyok az anyjuk, tehát én az apjuk vagyok, és neki 2 apjuk van, tehát hogy ugye az is ilyen félreértés szokott lenni, de mondjuk én csinálom a klasszikusan általában a nők és az anyák által végzett dolgokat, vagy szerepet, azt nagyjából én vállaltam át, de én meg nem tudom azt mondani, hogy ő klasszikus apa, mert hogy nem az, tehát ő sokkal több időt tölt velük, hibrid. Sokkal aktívabban, igen, valamilyen hibrid. Egyébként ugye szokott velünk lenni a legnagyobb félreértés, hogy én hogy és akkor melyikőtük az anyja, meg a kommentekben is, ugye, hogy hívják az anyját, Béla, tehát hogy nem. Ezeknek a gyerekeknek 2 apjuk van. Nem él velük az anyjuk, mondjuk ezt lehet így mondani. Örökbefogadással kerültek hozzánk, és 2 apjuk van, és pont. Na nézzük meg, neked hány egyezik, igen? Itt van. No. Nem már a picike? Akkor az enyém, legyen az enyém. Jó, akkor legyen az enyém. Neked áldom meg a bacsit. De ügyes vagy. Szeretem, hogyha a szülőknek neveznek. Tehát persze lehet nevezni anyának, meg apának, de a nap végén mindenki szülő. Az tök mindegy, hogy szeretet honnan jön, ha jön. Mert mindenki képes ugyanúgy szeretni egy gyereket, függetlenül a nemétől. Egy gyermek egészséges lelki fejlődéséhez szükség van női mintára. De ennek nem feltétlen kell lenni az anyának. Ez lehet nagymama, ez lehet keresztanyuka, neki 2 keresztanyjuk van, pontosan ezért, hogy legyen, akik aktívan részesei a családunknak, és jönnek, és elviszik őket, és időt töltenek, vigyáznak rájuk, náluk alszanak, vannak nagynénik, vannak nagymamák, vannak az óvónők, tehát hogy rengeteg nő van az ők életükben, és nagyon őszintén a mi kislányunknál lányabb lányt, tehát nála nőiesebb kislányt, aki flitter hátán, rózsaszín, öltözik, nem tudunk így a hajam, úgy a hajam. Igen, tényleg egy igazi kis nő már most, úgyhogy igen, és ez persze köszönhető valószínűleg a természetének is, de hogy a női mintáknak körülöttemben egyáltalán nem szenved hiányt. Sokszor megkapjuk kritikaként, hogy persze, de mi gyerekeink egy burokban élnek. És én azt gondolom, hogy igen, egy burokban élnek, de szerintem nagyon sokan szeretnének egy ilyen burokban élni, és tudni azt, hogy ha bármi van, oda bármikor vissza lehet bújni abba a burokba, mert mi 4-en összezárunk ebben a burokban. És ebből ugye az első kilépés az volt, amikor bölcsödébe indultak, és hát mi mindig előre megyünk. Tehát mi előre elmentünk, és akkor a családi napon bemutatkoztunk a vezetőnek, és mindig elkeressük a vezetőt, hogy hát mi egy szivárvány család vagyunk, itt 2 apuka van, és hogy jelent ez bármilyen problémát, és hogy most beszéljük meg, mert később ne legyen ebből probléma. És mi mindig így állunk hozzá, nagyon nyíltan és nagyon egyenesen. És szerintem ez is ennek egyébként a titka. Az emberek lehet, hogy a kommentekben nagyon csúnyákat tudnak írni, de szemtől szemben nem gonoszak az emberek, és nagyon nyitottan állnak hozzánk. Én azt látom, hogy az emberek egyszerűen csak tudatlanok, és fogalmuk sincs, hogy álljanak ehhez a kérdéshez. Tehát nem tudják, hogy mit kezdjenek azzal, hogyha 2 férfi vagy 2 nő nevel egy gyereket. A vízi tengerpart, ahol szombékák vannak és meghalnak. Megharapik.
Annyira szomorú, hogy egy ilyen fajta propagandában, hogy a melegek pedofilok, és hogy majd a gyerekekkel nem tudom mit csinálnak, és a gyerek majd meleg lesz attól, hogy szivárvány családban nő fel, hogy ezt annyira jól el lehet ültetni emberekben, és olyan csodálatos lenne, hogyha ennek az ellenkezőjét sikerülne az igazságot. Olyan országban, ahol annyi gyerek vár, 4000 gyerek vár, hogy családba fogadják, nem velünk tolnak ki, nyilván velünk is, meg azokkal a családokkal, ahol a maga gyerekáldás az nem történhet meg, és nagyon szívesen felnevelnének egy vagy több gyereket is, hanem azokkal a gyerekekkel, akik soha nem kapnak meg semmit, leginkább szeretetet. Na, jöhetsz. Nem! Amikor kicsi babák voltunk, Mikor kicsi babák voltatok, ez ment, igaz? akkor elaludtunk. Igen, elaludtatok. Nyilván láttunk párokat magunk körül, meg hát jó és rossz példákat, és rengeteg rossz példa van, hogy az emberek nem tudatosan vállalnak gyereket, de hát a mi gyerekvállalásunk az abszolút, ennél tudatosabb már nem nagyon lehet. Mi is majdnem 8 évet küzdöttünk, hogy legyenek gyerekek. Ha ez alatt nem adta föl az ember azt a vágyát, hogy gyerek legyen, akkor nem utána már meg se kottyan, amikor megjön a gyerek, mert ez nem, de hogy azért mutat egy kitartást. Apu, nagyon beleírni van. Úgy. Érd bele magad. Zongerás bácsik így szokták, igaz az étteremben? Na fújjad. Én meg így, csak pengetek. De ott fogja az mind a kettővel. Aha. Úgy. Azt is tudtuk, hogy igen, a gyerekek X koráig nálunk is lesznek súrlódások. Arra kell figyelni, és megbeszéltük, hogy fontosak a gyerekek, mindent megteszünk értük, de ebben a családban mi is fontosak vagyunk egymásnak, és ezt sose lehet figyelmen kívül hagyni. Mert hogyha mi nem vagyunk jól, akkor a gyerekek sem, és azt látjuk, hogy valahol a kapcsolatokban ez szokott így félresiklani, hogy elfelejtik egymást. Mindenki a gyerekre fókuszál. Na, akkor egészségetekre. Apu, jössz? Megyek egy pillanat. Igen, tudom. Akkor sokat. Oké, és megbeszéltük. Én mennek Oda csöpögtetek egy kicsit. Sokat. Így jó, tessék. De nem eszed le csak a feltételt, ugye? Nem rendesen megeszed a pizzát. Köszönöm. A gyerekeinek 2 dologgal is meg kell majd küzdeniük az életben, egy kicsit emiatt mások, mint mondjuk egy átlag gyerek. Ugye az egyik az örökbefogadás, amiről természetesen már most tudnak az óvodában. Tehát, hogy ha megkérdezi valaki, hogy ki az ő anyukájuk, akkor azt mondja, hogy az a néni, akinek a pocakjában voltak. És mindig annyit mondunk le az örökbefogadásról, amennyit nekik az ő életkorukban tudniuk kell, amit fel tudnak fogni, és amennyit kérdeznek. Beszélünk erről direkt, tehát nem biztos, hogy maguktól most nem tudom 4 évesen kérdeznének, de mi azért próbálunk erről beszélni, elmeséljük mindig a történetet, nagyon szeretik, hogy szaladtunk értük a kórházba, amikor megszülettek, és mindig meg kell mutatni, milyen gyorsan vezetett apa, és akkor apu, hogy izgult, és hogy ezeket a történeteket ők nagyon szeretik, és ezek fontosak. Ez az ő történetük, az ő kis történelmüknek, a kis hátterüknek a része, és természetesen, ahogy nőnek, és egyre több mindent fel tudnak majd fogni, akkor egyre több minden információt kapnak majd. Ugye az egyik az örökbefogadás, amivel egy picit meg kell majd küzdeniük, a másik pedig ugye, hogy 2 apukájuk van. Az Instagram oldalukon kapunk, vagy azon keresztül kapunk üzeneteket, hogy majd mennyire fogják bántani a gyerekeinket, és milyen szemetek vagyunk mi, hogy ennek kitesszük őket. És mindig azt szoktam gondolni, nem feltétlenül reagálok ezekre, de hogy és kik fogják bántani? Nem az olyanok, mint ti, akik ezt nem tudják elfogadni, aki majd azt fogja tanítani a gyerekének, hogy ne barátkozz vele, mert 2 apja van, vagy ne menj hozzájuk, mert 2 apja van, vagy azt fogja mondani, hogy ezek pedofilok. Ők fogják bántani a mi gyerekeinket. Tehát ha valaki félti a mi gyerekeinket, akkor egyszerűen csak tanítsál sajátját elfogadásra, és legyen ő is elfogadó, és akkor nem lesz semmi gond.
Szerintem az emberek sokkal elfogadóbbak ma Magyarországon, mint ahogy az a médiából lejön. Az utca végében járnak óvodában, egy kerületi óvodában. Mi nyíltan járunk együtt vásárolni, mi együtt jelenünk meg, mi ránk mindig mosolyognak. Sőt, az óvodában nem mondjuk az első szivárvány család, tehát hogy már valaki kitaposta nekünk ezt az utat. Úgyhogy mindenki nagyon pozitívan, nagyon kedvesen áll hozzá, és a szülők is eddig. Nem tudom még, hogy mi lesz az iskolában. Én azt látom egyébként, hogy a mai fiatalok, akik mondjuk Netflixen nőnek fel, nekik sokkal elfogadóbbak. Grizzeldának nem volt kedve már az éjszakában seprűn lovagolni, annyira elálmosodott a sok mesétől és énekléstől, hogy lefeküdt boszorkány ágyába, és rögtön elaludt. Itt a vége, fuss el vére, aki nem hiszi, járjon utána. Ők amikor játszanak a kis figuráikkal, babákkal, akkor néha anya-apa van, néha anya-anya van, és apa-apa. Tehát, hogy ők nyitottan állnak ehhez, tehát, hogy nekik nincsenek ilyen prekoncepcióik. Magától értetődő, hogy jönnek a barátaink, a két anyukás család, hogy ott két anyuka van. És aztán jönnek a másik barátaink, ahol van egy apuka, egy anyuka. Ahol van egy apuka, anyuka, mi meg két apuka. Ez teljesen normális. És én azt gondolom, hogy ami a legfontosabb, hogy a mi gyerekeink ebben a családban nem anyukákat, meg apukákat, meg anyukát, apukát látnak, hanem két embert, akik nagyon szeretik egymást és őket is. És ez a legfontosabb.